Sziasztok! Megnézzük az ikellángokkal mi a helyzet, mit tudhatunk meg róluk, hogyan áll az ő kapcsolatuk, hogy vannak egymással, történt-e valami változás, ugyanis az elmúlt napokban, hetekben, napokban, de most, hogy már ma fordul a Merkur és a hétvégén a Vénusz is, egyenesbe fordulnak, így most egy nagyon erőteljes visszatekintő időszak zárul, aminek szerintem a fordulási energiája is nagyon erős. Én legalábbis azt tapasztaltam, illetve ez volt az elmúlt napoknak a fő attrakciója nálam. Úgyhogy valószínűsítem, hogy akik ilyen nagyon erős kapcsolatban vannak, azok biztosan valamilyen cselekvés formájában náluk is megnyilvánult. Nagyon sokan voltak, akik most az akciós időszakban megkerestek ilyen kapcsolatokkal, amire, hát ha címkézni akarnám, akkor nyugodtan ráillene ez az ikellán kapcsolódás, de valójában nem szeretném címkézni őket. A lényeg az, hogy ez egy olyan kapcsolat, ami semmiesen fogható. Amikor például a másiknak az idegességét, a dühét, a haragját, azt ugyanúgy érezzük, mint hogyha mi magunk érzékelnénk, és gyakorlatilag minden energiája oda-vissza jár a két embernek. Ezért mondom azt, hogy aki mondjuk itt hallgatja a videókat, ha ő dolgozik magán, a másik személy is profitál belőle, és így lehet a kapcsolatot emelni, a kapcsolatnak a tudatosságát emelni. És ha nem vagytok együtt például, mert most a különlévő szakaszban vagytok, akkor így lehet mondjuk a másik személyt ösztönözni arra, hogy jöjjön vissza, mert amikor például te dolgozol magadon, és emelkedik a te tudatszinted, a rezgésszinted, akkor ő számára ez olyan, mint hogyha nem is tudom, valami legfinomabb édesség, ami nagyon vonzó, nagyon kívánatos, és szeretne jönni. Megkapja ő ezt, de nálad van a többi, és ő arra vágyik, és ezt nem tudom, tehát nem tudom szavakba önteni megfelelően, de elképesztő módon vonzza a másikat, úgy, mint ahogy a mézet vonzza a méh, vagy a legyek a cukros vízre úgy tudnak menni, szóval, hogy nagyon, és ez csak ennyi, hogy a tudatszintet emelni. És ezt lehet, hogy sokféleképpen, sokfelé halljátok, de nem elégséges az, nagyon nem, hogyha meghallgatunk egy videót, meg megnézünk egyet. Nagyon sok önmunka kell hozzá, rengeteg elengedés, rengeteg beismerés, és én ebben igyekszem segíteni mindenkinek, aki hozzám jön, illetve a kurzusokat bevállalja, ahol a belső gyermeket és az egyéb kapcsolati vagy jegyeket vesszük át, és annak kapcsán nézzük meg, hogy kiben milyen folyamatok akadtak el, vagy záródtak le. Nem működik szerintem tudatos felismerés, megbocsátás nélkül az elengedés, aminek aztán utána a tudatszint emelkedése a következménye. De megnézzük akkor, hogy ez a kapcsolat, ez az ikellán kapcsolat most milyen állapotban van, mit lehet tudni erről a kapcsolatról. Úgy tűnik, hogy nagyon sok akadály van ebben a kapcsolatban, nagyon sok nehézség, amivel a felek megküzdenek. Ugyanakkor középen ott van a hűség, tehát az elképesztően nagy kitartás a másik iránt ott van.
Tehát, mint ahogy mondtam, nem is tudnak más csinálni, tehát onnantól kezdve, hogy belekóstolt valaki ebbe az energiába, abból már nem tud kiszállni. És néhányan mondják, hogy elment a párja, meg hogy meg végez vele. Most aki ilyen valódi ikerlánkban van, az pontosan tudja, hogy nem lehet. Tehát egyszerűen még csak azt sem lehet csinálni, hogy nem veszek róla tudomást, mert ott van benned. Érzed a gyomrod táján, a szíved táján, szóval hol azt mindenhol lehet érezni. A legkülönbözőbb pillanatokban, amikor ülsz nyugodtan csöndben, vagy jól érzed magad, és akkor bum, a másiknál történik valami, és akkor te ezt érzed, tehát ezt így, én még nem találtam meg rá a módot, azt, hogy hogyan lehet ettől megszabadulni, bár elég sok mindent próbáltam, de nem sikerült. Úgyhogy mégis ez a megoldás, ez viszont jó megoldás, hogyha a tudatszintet változtatunk, akkor el tudjuk fogadni, és akkor ennek az érzékelése is kevésbé lesz frusztráló, kevésbé lesz kellemetlen, mert itt azt mutatják nekem, hogy ez a kitartás ebben a kapcsolatban, ez nagyon-nagyon erős, szinte már ilyen toxikusan, tehát ilyen elképzelhetetlen mértékű a ragaszkodás ehhez a kapcsolathoz, és a benne persze a fizikai vágy is, amit egymás iránt is éreznek. És akkor kérlek szépen az ellenségre, hogy mit jelent itt az ellenség, milyen nehézségek vannak itt a kapcsolatban. Hát lehet, hogy problémaként élik meg a felek, hogy nincsen ilyen spontán találkozás. Nagyon ritkán vannak azok, amik esetleg korábban a kapcsolat elején voltak ezek, hogy minden összejött, most meg olyan, mint hogyha állandóan csak hiába tervezik el a találkozást, valami mindig közbe jön, vagy nem akar összejönni azok, amiket ők elterveznek egymással együtt, és a hamisságra is kérnék szépen. Hát hiába van itt ez a nagyon nagy elköteleződés, úgy látom, de ugyanolyan nagy mértékű a szomorúság is, hát talán a jelenlegi változások miatt, vagy hát a jelenlegi különlévés miatt van ez a mérhetetlen szomorúság, de megvan rá a remény, hogy ez változni fog, méghozzá jelentősen. Elképzelhető, hogy néhányatoknál volt vagy van beszélgetés, a kommunikáció egymással, ahol szóba kerülhet az, hogy hogyan lehet ennek a különlétnek véget vetni, vagy hogy lehet újra kapcsolódni. És akkor az ikerláng kapcsolódásban az én véleményem szerint nagyon is beletartozik az, hogy időről időre lehetőséget kapnak a párok arra, hogy újra kapcsolódjanak. Egyrészt azért, hogy egymásnak az energiát, a plusz energiát átadják, azt, hogy ők úgymond támogassák így energetikailag a másikat, másrészt pedig annak eldöntésére, hogy ők mennyit fejlődtek már így külön-külön, és mennyire hat rá, vagy mennyire tudja egyik a másikat lehúzni, visszarántani. Például a régi be nem váltott ígéretekkel, itt most erről jut eszembe az, hogy lehetséges, hogy volt korábban olyan be nem váltott ígéret, és akkor lehet, hogy azért találkoznak, hogy most akkor az a fél, akinek nem váltották be, akkor ő most hogyan reagálja le, megint elkezd hisztizni, vagy például tudatosságában odáig jutott, hogy tisztában van azzal, hogy ez milyen kapcsolat, és meghúzza a határait, és akkor
a hiszti helyett mondjuk kijelenti, hogy jó, akkor én azt szeretném, vagy azt várom el, hogy vagy léci, én ezt szeretném, hogy így csináld. És ez nem azt jelenti, hogy mindent megengedünk a másiknak, hanem pontosan a legtöbb esetben itt olyan kapcsolódásokról van szó, ahol nagyon komoly feladatok vannak egymásnak, vagyis mindenkinek, és ti egymásnak úgy tudtok segíteni, hogyha a legtöbb esetben, ha határhúzást is gyakoroljátok. Például nagyon sok esetben szerepel az egy ilyen ikellán kapcsolódásban, hogy a felelősségvállalás valamelyik félnek nem megy. Mármint a saját felelősségvállalása, hogy nem, és akkor itt van a határhúzás, mint az egyik ilyen felelősségvállalási probléma, hogy nem tartatja be, hogy túlságosan mindent például megad a környezetének, és ő magát pedig nem becsüli eléggé ahhoz, hogy kikérje magának, hogy így van. És akkor például lehetséges, hogy korábban az ikerláng párja is ilyen módon közeledett, na most akkor itt az a feladat, hogy amikor így újra találkoznak, hogy akkor megnézni, hogy megfejlődte már, hogy kikérem magamnak, hogy én velem így ne beszélj, vagy ezt már ne engedd meg magadnak velem szemben, ha másokkal meg is engeded, de velem ne. Tehát egy ilyen jellegű a következő lépcsőfok, úgyhogy ilyen miatt lehet ez a találkozás itt, amit mutatnak a lapok. Jó, megnézzük, hogy akkor ők mit gondolnak egymásról, hogyan gondolkodnak a másik félről. Mint tudjátok, nálam az ikerláng az csak férfi és egy nő kapcsolatából van, tehát alapvetően én úgy gondolom, hogy ők azért így születnek meg, férfi és női mi voltukban, hogy a két nemnek a sajátosságait így párhuzamosan tanulják és energiaszinten megosztják, így hatékonyabb a fejlődés, és ezért kizárható minden más. Na, és akkor most kettőt kérnék arra, hogy a férfi mit érez a női párja iránt. És a nő mit érez a férfi iránt. Hát a férfi részéről a szenvedély, a vágyakozás a nő iránt az nagyon, hát azt kérdeztem, hogy érez, vagyis úgy gondoltam, hogy a mondást kérdem, hogy mit gondolnak, de most úgy látszik, azt kérdeztem, hogy mit érez, úgyhogy most az érzelmek kerültek előtérbe, úgy látszik, ez fontosabb volt. Tehát, hogy a férfi nagyon nagy vágyat érez a női kellángja iránt, és reménykedik, mérhetetlen reménység van benne, hogy ez a vágy, ez teljesül, és akkor kérnék szépen plusz információt a vágyra. És a reményre is. Hát én úgy látom, hogy teljes szívéből, lelkéből jön ez a vágyakozás a párja iránt. És az, hogy ő vagy otthon van egyedül, vagy egy olyan, vagy amikor vágyakozik magába fordul, akkor egy közös otthonról, egy közös lakhelyről ábrándozik a női párjával együtt. A nő részéről pedig azt látjuk, hogy ő úgy éli meg ezt az érzelmeit, hogy ez a kapcsolat ez neki és a férfi is egy ajándék, akiben ugyanúgy ott van ez a mélységesen mély vágy, és az ajándékra kérek még plusz információt, és a szerencsétlenségre is. Hát
mint mondtam, hogy nagyon nagy értéknek tartja a férfit, és kitartó abban a tekintetben, hogy ez egy váratlan ajándék volt a múltban a számára, vagy hát a férfi az még mindig az a számára, és az érzéseiben ott van az is, hogy a férfi talán bizonytalan, és talán nem sok túlzottan sokat gondolkodik az ügyben, hogy elköteleződjön-e a női felé, vagy ne köteleződjön el, vagy ígéretet miért tesz, vagy mit sem. Úgyhogy ezek ilyen nagyon racionális vágyak, de látható, hogy egyébként, vagy érzések, inkább így mondom, és látható, hogy ott van mindenféle mély és tiszta érzés közöttük. Jó, akkor most azért megkérdezzük azt, hogy mit gondolnak ők a másik szeméről. Tehát, hogy mit gondol a férfi a női párjáról, akkor ezt kérdezem meg most. A gondolataiban hogyan van jelen a női ikerláng, és a nő gondolataiban a férfi. Hát a férfinél úgy látom, hogy ő fél attól, inkább nem az együttéléstől fél, bár az is lehet, hogy egyes esetekben, mint ugye az előbb is megjelent már, és érdekes, hogy erre kijött, hogy sokat gondol arra, hogy hogyan élnének ők közösen együtt, vagy az érzéseiben, és itt pedig félelemként jelenik meg, hogy milyen lenne ez a közös élet. Lehetséges, hogy ilyen gondolatok járnak benne, akkor a félelemre kérnék szépen, a féltékenységre még plusz információt, és a házra is kérek. Lehetséges, hogy ő eddig, ahol élt a családjával, vagy akivel eddig élt, ott nem tapasztalta meg azt a szeretetteljes otthon érzését, amire ő a lelke mélyén vágyik, és attól fél, hogy itt is csalódnia kell, hogyha ők együtt lennének. Ugyanakkor nagyon-nagyon, tehát a lelke mélyén vágyik erre a nagyon szeretetteljes együttélésre, megélésre, és sokat gondolkodik azon, itt az új kezdet, hogy valami nagy változásra számít, vagy arra gondol. És akkor itt most nyugodtan vissza tudok utalni arra, amit az előbb mondtam, hogy a hónap végétől elindulnak ezek az energiák, amik pontosan ezeket fogják támogatni, ezeket a reményeket, és akik ilyenben vannak, még hogyha csak te, aki nézed, te elkezdesz el nagyon intenzíven dolgozni, akkor is, ami indul időszak, az, tehát március 30-al már egyszer elindult, és akkor most folyamatosan lépnek be, majd 18-ától, aztán a hónap végétől, aztán május vége, aztán június, július, és akkor ez így folyamatosan mennek, és akkor egyre több támogató energia lesz, és az jövő év, tavasz, nyárig ez így megy, ilyen nagyon, nagyon durva energiák lesznek mindenkire, de akiknek meg úgy különösen érintettek, azoknál meg nagyon erősen lehet majd érezni. Igen. Na és akkor a nő részéről pedig azt látjuk, hogy ő arra gondol a férfival kapcsolatosan, hogy milyen nagyon erős benne a vágy, és nem is téved ez a női ékerláng, hogy tényleg nagyon erős a férfiban a vágy. És akkor kérnék szépen erre plusz információt még. És a pénzre is. Lehetséges, hogy itt arra is gondol, hogy ez a vágyakozás talán ilyen égi beavatkozásnak az eredménye, hogy ilyen nagyon erős a férfiban,
de megeshet ez. Tehát az én értelmezésem szerint az ikerlángoknál a testi érintkezés, a testi vágyakozás egy eszköz arra, hogy ezt a határtalan vágyat fenntartva ösztökélje a feleket arra, hogy minél nagyobb mértékben teljesítsék életfeladatukat, amiért születtek, amiért ez az ikerláng kapcsolódás létrejön, és a vágy ez nagyon ösztökélő eszköz. Na, hát akkor ezt látjuk, úgyhogy megnézzük azt, hogy a következő 1-2 hétben hogyan alakul ez a kapcsolat, mit lehet róla tudni erről az ikerláng kapcsolódásnak, mi lesz a következő dinamikája, mi az, amit a következő időszakban látunk ebben a kapcsolatban. Hogyan alakul ez a kapcsolat a következő 1-2 hétben, erre kérünk szépen. Hát azt látszik, hogy a férfi fél az rengeteget gondolkodik, nagyon sokat agyal, lehet, hogy ezt meg is osztja, vagy legalábbis szeretné megosztani azt, amit ki gondol, amit kiagyal, mert látszik, hogy a kapcsolatuk az továbbra is ebben a kapcsolatban nagyon-nagyon-nagyon erős, az érzelmek, a szeretet egymás iránt, ez nem változik a jövőben sem, és a gondolatra kérnék szépen még plusz információt. Hát a férfi gondolataiban elsősorban az jelenik meg, hogy égi beavatkozásban reménykedik, hogy mind anyagilag, mind szerencse szempontjából támogatólag fognak ezek az energiák megnyilvánulni, és akkor még a hazugságra, a hamisságra kérlek szépen, ami általában hazugság, de itt én most nem ezt érzékelem, hanem ezt a nagyon-nagyon elkötelezett érzést, és ezt a vágyat, szenvedélyt, a testi megújulásra való igényt érzem, és az üzenetre is kérek, hogy még valamit megtudhatunk róla. Lehetséges, hogy úgy tűnik, hogy nem fog összejönni találkozás, vagy hogy más irányba mennek a dolgok, mint ahogy azt tervezték, mondjuk a felek, a pártagjai, de itt megint azt látom, hogy itt van az isteni közbeavatkozás, tehát pont arra fog menni az egész, amerre mennie kell. És ez például egy nagyon fontos dolog, hogy aki ilyen kapcsolódásban van, hogy mindegy, hogy alakulnak, azon nem kell dühöngeni, főleg nem szitkozódni, a másikat meg végképp nem, tehát ebben egy ilyen kapcsolódásban az semmiképp sem jó, illetve számomra meg is kérdőjelezi, hogy valóban ilyen kapcsolódásról van-e szó, hogyha a másikat szidja, mert ott akkor az nem biztos, hogy ilyen. A lényeg az, hogy itt azt mondják, hogy itt a közbeavatkozás az megtörténik, és akik ebben egy ilyenben részt vesznek, ők pedig képesek elfogadni ezt bármikor, bármire. Tehát, hogy a teremtőbe vetett hit, az univerzumba, az égiekbe vetett hit és bizalom az a legfőbb dolog ebben egy ilyen kapcsolódásban, hogy minden úgy van, ahogy lenni kell, még akkor is, hogyha ezt én néha sírással fogadom, vagy nagyon fáj, nagyon rosszul esik, akkor is úgy vagyok vele, hogy tudom, és érzem. És ezt
Szóval ez egy nagyon különleges kapcsolat, úgyhogy nem is szedem már össze, így a végére. Remélem, hogy tudtam nektek segíteni ebben a jelenlegi helyzetben. Ha kíváncsiak vagytok, vagy megosztanátok, hogy nektek vannak-e ilyen különleges megtapasztalásotok a mostanában? Volt-e olyan hirtelen kapcsolatfelvétel, amit lelált a lélegzetetek, vagy nem számítottatok rá, akkor azt is megoszthatjátok. Köszönöm szépen, hogy ezt megteszitek. Ha egyéni kivetést szeretnétek, akkor a leírásban megtaláljátok az elérhetőségemet. Nagyon szívesen, ha segítséget vagy tudatosságemeléshez nyújthatok segítséget, az ügyben is keressetek, és akkor megbeszéljük, hogy hogyan lehet ezt megoldani, és mindenkinek minden jót kívánok, sok erőt, sziasztok!